Ötödik fejezet. Ne akarjuk csodákkal igazolni Isten jó indulatát. Ne vágyjatok csodaszerű jelenségekre. Senki ne ragaszkodjék ahhoz az elgondoláshoz, miszerint Isten különleges gondviselésének jelei, vagy csodaszerű jelenségek révén kell igazolni a munkájának vagy tanításainak őszinteségét. Gonosz hatást, egészségtelen túlfűtöttséget fog eredményezni, ha a nép előtt tartjuk ezeket a dolgokat. Ígéretünk van a Szentlélek valóságos munkájára az emberi szíven, és ez az ígéret az igén keresztül teljesedik be. Krisztus kijelentette, hogy beszéde lélek és élet. Mert az Úr dicsőségének ismeretével betelik a föld, amiképpen a folyamok megtöltik a tengert. Habakuk 2.14. Sátán a legkörmönfontabb módon igyekszik majd az emberi találmányokat angyali ruhába öltöztetve bemutatni. Az ige világossága azonban ott ragyog az erkölcsi sötétségben, és a Bibliát soha nem fogják meghaladni a csodaszerű jelenségek. Az igazságot tanulmányozni kell, elrejtett kincsként kell kutatni utána. Az igén kívül vagy helyett nem kapunk más forrást a csodálatos megvilágításra. Ragaszkodjatok a Bibliához, és fogadjátok be az ihletett igét, amely bölcsé teszi az embert az üdvösségre. Erre vonatkoznak Krisztus szavai a szent jegyeknek magunkhoz vételével kapcsolatban. Krisztus így szól. Az pedig az örök élet, hogy megismerjenek téged, az egyedül igaz Istent, és akit elküldtél, a Jézus Krisztust. János 17.3. Hamis kijelentésekkel kell majd szembesülnünk. Hamis proféták támadnak. Lesznek hamis álmok és hamis látomások. Mindezek ellenére csak hirdessétek az igét, semmi ne vonjon el benneteket Isten szaván keresztül szóló hangjától. Semmi ne terelje el figyelmeteket. Nagy és csodaszerű dolgokat fognak elétek tárni és bemutatni. Sátáni csalásokon keresztül nagyszerű csodákat visznek majd véghez. Óvakodjatok ezektől. Krisztus figyelmeztetést adott, hogy senkinek ne kelljen hamisságot elfogadni az igazság helyett. A Szentlélek kizárólag az igazság csatornáján keresztül munkálkodik. Hitünk és reményünk alapja nem érzésben, hanem Istenben van. Amikor a csodatévő személy elveti Isten törvényét. Nem szabad bíznunk az emberi kijelentésekben. Lehetséges, hogy azt állítják magukról, ahogy Krisztus is mondta róluk, hogy csodák révén betegeket gyógyítanak. Ne csodálkozzunk ezen, hiszen mögöttük ott áll a nagy csaló, az a csodatévő, aki még tüzet is hoz majd le az égből az emberek szeme láttára. Benyomásokra sem hallgathatunk. Nem Krisztustól származik az a lélek vagy hang, mely, miközben megtapodja az isteni törvényt, azt hirdeti az embereknek, hogy nem kötelező engedelmeskednetek az Isten törvényének, hiszen már szentek és bűntelenek vagytok. Én megtartottam az én atyámnak parancsolatait. János 15.10. János bizonyságot tesz, aki ezt mondja, ismerem őt, és az ő parancsolatait nem tartja meg, hazug az, és nincs meg abban az igazság. János első levele, 2. fejezet 4. vers. Származhatnának-e mástól azok a nagy erejű és csodálatos megnyilatkozások, ha nem attól a csodatévő lélektől, aki igyekszik megtéveszteni az egész világot, és olyan erős csalásokkal hízelek az embereknek, hogy azok elhiszik hazugságát. Sátán örvendezik, amikor férfiak és nők hatalmas lelki erőt vélnek magukénak, Isten törvényeit azonban elvetik. Engedetlenségük által félrevezetnek másokat, s így Sátán hatékony eszközökként használhatja őket munkájában. Nem szükségszerű a becsapottak között lenni. Mindannyiunknak súlyos kísértéseket kell kiállnunk. Hitünk a végsőkig meg lesz próbálva. Élő kapcsolatban kell lennünk Istennel. Az isteni természet részeseivel kell válnunk, hogy az ellenség ne téveszthessen meg bennünket, és megszabadulhassunk a romlástól, mely a világban van kívánság által. Horgonyunkkal Krisztusba kell kapaszkodnunk. Gyökeret kell vernünk, és meg kell alapozódnunk a hitben.
Sátánnak eszközei vannak. Kiválasztja azokat az embereket, akik nem ittak az élő vízből, akik valami újra és ismeretlenre szomjasak, és akik mindig készek arra, hogy igyanak bármelyik kínálkozó forrásból. Eféle hangok lesznek hallhatók. Íme itt a Krisztus, vagy íme ott. De nekünk nem szabad hinnünk ezeknek. Tévedhetetlen bizonyítékunk van az igaz pásztor hangjáról, aki arra szólít minket, hogy kövessük őt. Jézus így szól. Megtartottam az én atyámnak parancsolatait. Krisztus az Isten törvényének való alázatos engedelmesség ösvényén vezeti nyáját, és soha nem bátorítja arra, hogy hágja át Isten törvényét. Az idegen hang nem tiszteli Isten szent, igaz és jó törvényét, és nem is engedelmeskedik annak. Sokan színlelnek tökéletességet és dicsekednek a betegek meggyógyítására véghez vitt csodáikkal, s közben nem tisztelik az igaz életnek ezt a nagy mérőzsinórját. De ki által történnek ezek a csodák? Felfigyele arra valamelyik fél is, hogy áthágja a törvényt? Alázatos és engedelmes gyermekekként elhatározzák-e, hogy engedelmeskedni fognak Isten minden rendelésének? János így tesz bizonyságot Isten névleges gyermekeiről. Aki ezt mondja, ismerem őt, és az ő parancsolatait nem tartja meg, hazug az, és nincs meg abban az igazság. János első levele, 2. fejezet, 4. vers. Senkinek nem kell megtévednie. Isten törvénye olyan szent, mint rónja, és mindenki, aki ezen a földön él, azáltal a törvény által nyeri el ítéletét. Nincs más zsinórmérték a jellem megpróbálására. Ha nem ekként szólnak azok, akkor nincs világosságuk. Az Isten igéje legyen a döntő, vagy az emberi színlelésnek adjunk hitelt. Krisztus azt mondta, hogy a gyümölcseikről ismerjük meg őket. Ha a gyógyító csodatévők hajlamosak arra, hogy az Isten törvényének áthágását ezekkel a tetteikkel mentegessék, és továbbra is megmaradnak engedetlenségükben, akkor nem Isten hatalmas ereje van birtokukban. Ellenkezőleg a nagy csaló csodatévő ereje van náluk. Sátán az erkölcsi törvény megszegője, aki minden lehetséges eszközt felhasznál, hogy vakságot hozzon az emberekre a törvény valóságos jellegére nézve. Isten figyelmeztetett minket, hogy az utolsó napokban Sátán jeleket és csodákat fog véghez vinni. Egészen a próbaidő lezárulásáig folytatja majd ezeket a csodákat, mert általuk azt akarja igazolni, hogy ő a világosság angyala, és nem a sötétségé. Testvéreim, legyünk óvatosak azzal az álszentséggel kapcsolatban, mely megengedi az Isten törvényének áthágását. Nem szentelődhetnek meg azok, akik lábuk alatt tapossák a törvényt, és a saját maguk állított a zsinórmérték alapján ítélik meg magukat. Az egész világot átjárva. Rohamosan közeledünk ahhoz az időhöz, amikor Sátán elbűvölő befolyásának minden válfaját latba téve fog dolgozni, és azok, akiket tevékenysége már most elbűvöl, bele fognak sodródni az ördöggel való közös munkába. Gonosz angyalok tevékenykednek szüntelen az emberi szívekben. Sátán mindenkit felhasznál, aki nem áll a Szentlélek vezetése alatt. Az ördög hamis csodái lesznek azok, amik foglyul ejtik a világot, márpedig Sátán tüzet is hoz alá az égből az emberek szeme láttára. Csodákat tesz majd, és nagyszerű csodatévő hatalma az egész világon meg fog nyilvánulni. Éppen most vagyunk ennek a kezdetén. Még valamit szeretnék mondani. Isten haragjának aranypoharai és azok kitöltése már is érezhetővé vált a világban. Mi az oka annak, hogy ezt nem veszük észre? Az, hogy az igazság világossága nem hat az emberi szívre. Isten lelke visszavonulóban van a földről. Egyre több szárazföld és vízi szerencsétlenségekről szerzünk tudomást. Mi történik? Isten lelke elvétetik azoktól, akiktől emberi életek függnek, Sátán pedig hatalma alá vonja őket, mert átadják magukat uralmának. Isten állítólagos gyermekei nem bízzák magukat a mennyei angyalok védelmére, és Sátán, a romboló,
rajtuk keresztül munkálkodik és hibákba kényszeríti őket. Megrészegednek, és mértéktelenségük miatt gyakran szörnyű szerencsétlenségeket okoznak. Vagy lássuk az áldás vihart. Sátán munkálkodik a levegő égben, és megmérgezi azt. Teljes mértékben Istentől függ életünk, úgy a jelenlegi, mint az ezutáni. Ebben a helyzetben nagyon ébernek, teljesen odaszántnak és megtértnek kellene lennünk. Mégis úgy ülünk, mintha bénultság vett volna rajtunk erőt. Menj, Istene, ébresz fel bennünket! A csodák nem próbaértékűek. Az Isten művében munkálkodók napjainkban ugyanolyan nehézségekkel fognak találkozni, mint amilyeneket Pál élt át munkája során. Sátán ugyanolyan kérkedő és csaló törekvésekkel próbálja majd elfordítani a megtérteket a hittől. Olyan elméletek jönnek majd be sorainkba, melyekkel nem lenne bölcs szóba állni. Sátán ravasz és körmönfont tévtanokat hoz közénk, hogy elsötétítse és megzavarja a gondolkodást, és semmivé tegye a megváltás tanításait. Sátán csapdájába fognak esni mindazok, akik nem fogadják el az igét úgy, ahogy az van. Szóljuk az igét szent bátorsággal. Az Úr szolgáján keresztül az ősegyháznak küldött bizonyságtételt népének ma is meg kell hallania. De ha szinte mi, avagy mennyből való angyal hirdetne is néktek valamit azon kívül, amit néktek hirdettünk, legyen átok. Galata 1.8. Az az ember, aki a csodákat tartja hite próbájának, rá fog jönni arra, hogy Sátán csalásai révén képes arra, hogy valóságosnak tetsző csodákat tehessen. Egyiptomból való szabadulásuk idején a zsidókkal is el szerette volna hitetni, hogy a csodák próbaértékkel bírnak. Nagyszerű csodák az emberek megtévesztésére. Nem újjanak el a napok úgy, hogy közben elmulasztjuk nagyszerű lehetőségeinket arra nézve, hogy teljes szívvel, lélekkel és erővel szeressük az Urat. Ha nem fogadjuk el, és nem szeretjük az igazságot, akkor azok közé kerülhetünk, akik ezekben az utolsó napokban végignézik Sátán csodáit, és el is hiszik azokat. Sok hamis dolog kelti a nagyszerű csoda látszatát, de ezeket a hazugság atya által véghez vitt csalásoknak kell tekintenünk. Hogyan működik Sátán és serege? Az Úr üzenete szerint a jövőben nagy körültekintésre lesz szükségünk. Isten népe között nem lehet helye a lelki vakságnak. Gonosz lelkek folyamatosan munkálkodnak azon, hogy az emberek értelmét irányításuk alá vonják. Emberek állnak készen arra, hogy az utolsó napok tüzében elégjenek. Akik megvetik Krisztust és szentségét, azok el fogják fogadni a világot elárasztó tévtanítást. A kereszténynek, józannak és ébernek kell lennie. Kitartóan ellent kell állnia az ördögnek, aki ordító oroszlánként körbejárva keresi, hogy kit nyeljen el. Gonosz lelkek befolyása alatt álló emberek fognak csodákat véghez vinni. Átkuk által beteggé teszik az embereket, majd az átkot visszavéve azt a benyomást keltik a kívülállók szemében, hogy csodálatos gyógyulást vittek véghez a betegeken. Sátán újra és újra így mutatkozik meg. Ne engedjük, hogy megtévesszenek ezek a jelenségek. Hamarosan nagyszerű események következnek be, melyek mozgatója Sátán lesz. Isten igéje kijelenti, hogy Sátán csodákat fog véghez vinni. Betegséget hoz az emberekre, majd hirtelen visszavonja róluk sátáni hatalmát, az emberekről pedig azt fogják gondolni, hogy gyógyuláson mentek keresztül. Ezek a gyógyulások próbára fogják tenni a hetednapi adventistákat. Sokan a nagy világossággal rendelkezők közül el fogják hagyni az igazságot, mert nem váltak egyé Krisztussal. Ellen White nem tett csodákat. Mivel nem viszek véghez csodákat, némelyek kételyüket hangoztatják az Úrtól kapott feladatomat illetően. Az az igazság, hogy az elhitetés veszélyében vannak mindazok,
akik csodákat kívánnak az isteni vezetés igazolására. Az igében meg van írva, hogy az ellenség a hittől elpártolt eszközeink keresztül látszólagos csodákat fog tenni, és még tüzet is hoz alá az égből az emberek szeme láttára. Sátán hazug csodái még a választottakat is elhitetnék, ha az lehetséges lenne. Sokan hallották beszédeimet, vagy olvasták írásaimat, de soha senki nem hallhatta, hogy azt állítom, csodákat viszek véghez. Néhányszor elhívtak, hogy imádkozzam betegekért, s ilyenkor az Úr szava teljesedett. Betegé valaki köztetek, hívja magához a gyülekezet véneit, és imádkozzanak felette, megkenvén őt olajjal az Úrnak nevében. És a hitből való imádság megtartja a beteget, és az Úr felsegíti őt. És ha bűnt követett is el, megbocsáttatik néki. Jakab 5:14-15. Krisztus az igazi csodatevő. Őt illeti minden dicsőség. Miért kevésbé fontosak ma a csodák? Munkája során Krisztus hirdette az igét, és csodálatos gyógyítások révén enyhítette a szenvedést. Isten azt az üzenetet adta nekem, hogy ma azért nem munkálkodhatunk ekképp, mert Sátán is csodák véghezvitele által gyakorolja hatalmát. Isten szolgái napjainkban nem tevékenyhetnek csodák által, mert olyan hamis gyógyításokat visznek véghez, melyeket isteni eredetűnek vallanak. Ebből kifolyólag az Úr olyan utat jelölt ki népe számára, melyen a Biblia tanításával egybekötve végezhet gyógyító munkát. Szanatóriumokat kell alapítanunk, és ezekben az intézményekben olyan munkásoknak kell dolgoznia, akik képesek valódi egészségügyi missziót végezni. Ekképpen vethetjük védelmünkbe a szanatóriumba érkező betegeket. Így gondoskodott az Úr arról, hogy egyszerre végezzünk evangéliumi és egészségügyi missziót a lelkekért. Csodák a küzdelem záró fejezetében. Lehetetlen lefesteni azok élményét, akik életben lesznek abban az időben, amikor a csapások friss emléke keveredik a mennyei dicsőség képeivel. Ezek az emberek az Isten trónjáról ragyogó világosság fényében fognak járni. Az angyalok által folytonos kapcsolat lesz a menny és a föld között. Eközben a gonosz angyalokkal körülvett, és az önmagát Istennek nevező Sátán mindenféle csodát visz majd végbe, hogy elhitesse, ha lehet, még a választottakat is. Isten éppen nem csodákban látja biztonságát, hiszen Sátán képes minden lehetséges csoda utánzására. Isten próbára tett népe a 2 Mózes 31.12-től a 18. verseiben olvasható jelben találja majd erejét. Az élő igére kell alapozniuk. Meg van írva. Ez az egyedüli alap, melyen biztonságban állhatnak. Azok, akik felbontották Istennel való szövetségüket, azon a napon Isten és remény nélkül fognak maradni a világban. Isten imádóinak különös ismertetőjele a 4. parancsolathoz való ragaszkodásuk lesz, mert ez teremtői hatalmának jele, valamint az emberek részéről kifejezhető tisztelet és hódolat eszköze. A gonoszok megkülönböztető jele az a törekvésük lesz, hogy lerombolják a teremtés emlékünnepét, és felmagasztalják Róma intézményét. A harc két táborra osztja a kereszténységet. Az egyikbe azok tartoznak, akik megtartják Isten parancsolatait és a Jézus hitét, a másikba pedig azok, akik imádják a fenevadat vagy annak képét, és felveszik annak bélyegét. Noha az állam és az egyház összefognak, hogy kicsinyeket és nagyokat, gazdagokat és szegényeket arra kényszerítsenek, hogy vegyék magukra a fenevad bélyegét, ezt Isten népe nem fogja megtenni. Pátmosz prófétája így szól. És láték úgy, mint üvegtengert tűzzel elegyítve, és azokat, akik diadalmasok a fenevadon, és az ő képén, és bélyegén, és az ő nevének számán, láttam állani az üvegtenger mellett, akiknek kezében valának az Istennek hárfái. Jelenések 15:2,
akik Mózes és a bárány énekét éneklik. Félelmetes próbák és nehézségek várnak Isten népére. Háborús lelkület forrong a nemzetekben a föld egyik szélétől a másikig. De a ránk váró nyomorúság idején, amilyen nem volt attól a naptól fogva, hogy nép kezdett lenni a földön, Isten választott népe szilárdan fog állni a hitben. Sátán és angyalai nem semmisíthetik meg őket, mert hatalmas erejű angyalok védelmében lesznek.